Sziasztok, ti jártatok már Toszkánában? Hogyha esetleg nem, akkor tartsatok velünk most a hosszú hétvégén. Megérkeztünk Montecatini-ba, itt van a szállásunk, egy hotelt foglaltunk, mert ez volt olcsó. És mivel már este van, ezért nagy programokra ne számítsatok, elmegyünk enni, egy jó kis pizzériát fogunk kinézni, amit úgy szoktunk megtenni, hogy felcsapjuk a Google-t, beírjuk, hogy pizza, napoletana, vagy nápolyi pizza, vagy valami, és akkor megnézzük ott az értékeléseket, hogy melyik milyen, és kiválasztjuk a közelben a legjobbat. Találtunk egyet, amit centrálnak hívnak, fatüzelésű kemencében sütik a pizzát, ami nagyon fontos ugye itt Olaszországban, meg bárhol máshol a világon, hogy a pizza fatüzelésű kemencében készüljön el. Úgyhogy valószínű, hogy ide fogunk ellátogatni ma. Evés előtt elindulunk felfedezni a belvárost, mert ugye ez a város a Gyorsfürdőjéről ismert, meg a sétáló utcájáról. Nézzük meg, gyertek velünk! Mivel ez egy kisváros, így a kisebb utcák ki vannak halva, viszont ahol étterem van, ott azért van nyüzsgés, beszélgetnek az emberek és mutogatnak. You said one thing and did another, didn't you? No, this I refuse to be blue. Ez itt a főtér, a harangtoronnyal, és innen indul a városnak a főutcája, a Giuseppe Verdi, valamint itt található a Grand Hotel Plaza is. Itt a pizzeria mögöttem a Central, amit kinéztünk magunknak, van egy jó kis téli kiülője is, és itt reméljük, hogy nagyon-nagyon finom pizzát fogunk enni, az a 3300 értékelés. Reméljük, hogy nem tévedett. Azért foglaltunk itt szállást, mert imádjuk az olasz kisvárosoknak a hangulatát. Itt el tudunk megyülni a tömegbe, és ez a város nem is olyan ismert a turisták körében, pedig Toszkánában vagyunk, Olaszország legismertebb régiójában. És nem mellesleg, ugye Firenzébe szeretnénk már nagyon régóta elmenni újra, és nem mellesleg itt olcsóbb is a szállás, és innen majd szépen el tudunk menni, mert körülbelül fél órára van innen. És nektek is azt ajánlom, hogy inkább egy kisvárosba keresetek szállást, hogyha autóval érkeztek, mert ott sokkal olcsóbban fogtok szállást találni, főleg most ebben az időszakban, mikor szezonon kívül vagyunk, februárban, így tök nyugodtan meg fogjuk nézni a várost holnap, úgyhogy nem lesz ott tömeg. Imádom ezeket az olasz márkákat, itt van például ez a Gucci üzlet, meg itt mindenfele olasz márkák vannak. Na ez a táska nekem nagyon tetszik, nem olyan rivalkodó, észre, hogy csak rajta van ez a G betű, és Kijöttünk, jól laktunk, a pizza jó volt. Bár egy picit már ki volt hűlve, viszonylag az olasz éttermekhez képest sokat kellett várni a pizzára. Valószínűleg az a tálca vagy tányér, az a pizza tányér nem volt felmelegítve, lehűlt a pizza, mire kihozták, már csak langyos volt. Ugye mi tudjuk, hogy milyen egy igazi nápolyi olasz pizza. A szervizről ne beszéljünk, az brutálisan szar. Az annyira rossz volt, hogy úristen. Ugye korábban már említettük, hogy mi szeretjük nagyjából kiválasztani, hogy hol szeretnénk ülni. Szerintünk ez hozzá tartozik, és ő van értünk, és nem fordítva. A pizza jó volt, bár egy picit sótlan volt a tésztája, de legyen megbocsátva, hogy langyos volt, amúgy finom volt. Egy Vesuviót tettünk, illetve egy sonkás szalámisat. Ezek ilyen tradicionális pizzák voltak, nem ez a sonkás, gombás, meg ilyesmi.
és nem is ananászos volt. Szervíz az kicsit kívánnivalót hagy maga után, az asztalnál egész máshova figyelt a pincér, nem oda ahova. Akartunk volna kérni, ugye termálfürdő, városba vagyunk, termálvíz, jó, iható a víz, akartunk kérni egy karaffé vizet, azt mondta, hogy nincsen, csak palackos, úgyhogy úgy döntöttünk, hogy inkább nem iszunk semmit. Nálunk ez ilyen elvi kérdés, hiszen hagyj igyunk már azt, amit szeretnénk. Ha mondjuk ki akartunk próbálni egy sört is, illetve a legalja. Szerintem az a legalja a vendéglátásnak, amikor az utcai, nem a legjobb módú virágárus bejön az étterembe és elkezdi árulni minden asztalnál virágokat. Szerintem az a legalja mindennek. Úgyhogy általában ajánlani szoktuk a helyeket, hát most látjátok, nekünk se jöhet mindig minden össze, és az a 3300 értékelés is valamiért most nem volt okés. Szóval az emberek teszik a helyet mindig azzá, ami ide szerintünk ne gyertek. Valószínűleg a pincérek azért szarják már le azt, hogy a vendégeknek mi a véleménye, mert alapból megkapják a borravalójukat, ugye? És ez az egyetlen egy hely itt a környéken, vagyis itt a városban, ahol fatüzelésű a kemence, és egy nagy terasz van, ahol akár csoportokat is tudnak fogadni, ugye, akik a fürdőbe mennek. Amúgy szerintem a vendégek itt nem is az éttermet, és nem is a kiszolgálást értékelték 3300-on 4,3-asra, hanem a pizzát. Ami jó volt. Ami finom volt, még úgy is, hogy langyos volt. Nagyon ízletes. Most elindulunk Firenzébe, főúton megyünk, autópályán fél óra lenne, de így főúton lesz körülbelül 3-4 vagy 1 óra, de mi szeretnénk többet látni Toszkánából. Itt parkoltunk le az utcán az autóval, egy kék zónába, hogy nyugodtan meg lehet állni, és most ki fogjuk fizetni a parkolást. Ma megtaláltuk a parkolórát, hiszen itt úgy működik, ez a legolcsóbb módja, ha találsz egy kék zónával helyett, hogy leparkolj itt a belvárosi zóna között, és nézzétek, csak ilyen hülye matricák vannak ide kiragasztva, hogy kommunista vagy! 2-be kerül 1 óra, de majd mindjárt most nyelvet váltok, hogy meg is értsünk, hogy mi van kiírva, mert mindent olaszul azért nem. És ez az utca, ahol mi leálltunk, ez az Antonio Giovanni, szóval ezen a környéken, hogyha autóval jöttök, ezen a környéken nyugodtan keresetek parkolót, mert így sokkal olcsóbb, hogyha óránként fizettek, mint hogyha beálltok egy parkolóházba. Megyünk be a belvárosba, ilyen szűk részen mentünk, és mondom, lerázom egy kicsit az esernyőmet, így megállok, elkezdem így rázni, és egyszer csak megjelenik mögöttem egy ember. Hát hogy lehet valakinek ennyi szóval, hogy látja, hogy rázom le az esernyőt, és a nyomorult odaáll. És még én éreztem magam kellemetlenül. Na mindegy, mert nagyon rákezdett az eső. Itt vagyunk most az egyik hídon, és megyünk arra fele, megnézzük a belvárost. Szóval szépen így sétálunk komótosan az esernyővel, hol jobban rákezd az eső, hol még nem annyira. De az a baj, hogy közben fújja az esőt a szél, a lábamnak a szára már teljesen elázott. Viszont ilyen szép épületek is vannak itt. Milyen érdekesek ezek a kandelláberek itt. Nagyon szépek, nagyon jól ki vannak dolgozva. Mi mindig nagyon szívesen jövünk el ide Firenzébe, még akkor is, hogyha az idő egy rakásszar. Legalább kevesebben vannak. Ja, legalább kevesebben vannak. Emlékszel múltkor, milyen sokan voltak a belvárosban, alig bírtunk megmozdulni. Igen, úgyhogy reméljük, hogy most nem így lesz. Gyertek, menjünk! És behúzódtunk ide egy kapualjba, mert annyira elkezdett ömlani az eső, és fújni a szél, hogy még így se úsztuk meg száraz bőrrel. És amit tudnotok kell Firenzéről, talán már az előző videónkban, az olasz körutunk alatt elmondtuk nektek, hogy ez a város, ez szó szerint egy múzeum. Van egy folyója, azt az Arnónak hívják, az Arnó folyó keresztül szeli ugye a város, és ez a város, a reneszánsznak a bölcsője, ez mindennek az alapja, nem csak olasz, hanem világviszonylatban is gyönyörű szép. Ha nem jártatok itt, akkor ez egy olyan város, ahova el kell, hogy gyertek, ahol tényleg minden sarkon gyönyörű épületek vannak. Ugye ez a Ponte Vecchio, magyarul a régi híd, Firenze egyik legnagyobb látványossága, az Arno folyó néven át, és a mai formáját az 1300-as évek közepén ért el. Története a római korig nyúlik vissza, és itt hentesek, kovácsok is dolgoztak,
a középkorban, illetve az 1600-1700-as években. Aztán ugye, hogy ne árassza el a várost a bűz és a füst, így felváltották a henteseket és a kovácsokat az aranyművesek, amik a mai napig itt az üzleteiket nyitva tartják. Selling pencils from a cup. Big man giving out orders. Turns to us, says listen up. Szerintem nagyon is jól tette első Ferdinánd, hogy beszüntette itt a henteseket és a kovácsokat, hiszen egy ilyen szűk helyen mennyivel is kellemesebb itt ékszer kirakatokat nézegetve átsétálni a Ponte Vecchión, mint tudjátok, tűz, füstszag, sokkal jobb. Szóval, hogyha Firenze és ékszer, akkor Ponte Vecchio. So you better say goodbye, dear. Come on, get in the van. Megérkeztünk az új piacnak a kerületére ide Firenzébe, ahol van ez a kis vadmalac, és a babona szerint, amit múltkor mondtuk nektek már, és meg is csináltuk, bele kell dobni egy pénzérmét, hogy visszajöhess ide biztosan Firenzébe. Bedobtunk múltkor, és látjátok, most itt vagyunk, és most piac is van, nem úgy, mint akkor. Vajon a Disney akarja, hogy újra visszajöjjünk ide Firenzébe? Még egyszer? Próbáljuk ki! Ugye a rácsba kell landolnia. Így, bele kell tenni a szájába a pénzt, és hogyha benne randol a rácsba, akkor újra vissza fogunk jönni, akkor megint jövünk. És nem, de attól még lehet. És még egyszer. Megint nem. Benézünk a piacra, rengeteg bőrárus van itt, bőrtárkákat árulnak, gyertek! Voltak különböző árak, de nagy átlagban 50 és 150 euró között vannak az igazi bőrtáskák, persze mérettől függően. Ja, és persze a minőségtől is. Megérkeztünk a Domtérre, kicsit alábbhagyott az eső, ugye itt áll a leghíresebb látnivaló itt Firenzében, a Santa Maria del Fiore katedrális, a világ harmadik legnagyobb keresztény temploma. Csak a milánói dóm és a Rómában a Szent Péter bazilika előzi meg. Legjelentősebb jellemzője az a hatalmas nagy kupola, az első ilyen építmény a keresztény világban, ez volt a Pantheon óta. Különlegességei még ez a márvány, ez a zöld, rózsaszín és fehér márvány, amire felismered, illetve külön áll a harangtornya, gótikus és reneszánsz stílusban épült. És itt vagyunk a főbejárat előtt a katedrálisnál, és most elindult a sor, de annyira hosszú a sor már keresztül, körülbelül 1-1,5 órát kellene, hogy várjunk az esőben, hogy bemehessünk és megnézhessük. Azt hittük mi, naívak, hogy majd esik az eső, és akkor majd csak így belépbenünk, mert ugye belépőjegy nincs. De nem jön össze. Ha ide beállsz, oda, akkor lehet csalni, fel tudsz menni a harangtoronyba, a kupolába, a templomba, a múzeumba, mindenhova is világjegyet veszel, 30 ér felnőttnek. Most egy kis utcába sétálunk a térig, és ezeket a kis utcákat mi nagyon keressük, és nagyon szeretjük, igaz? Igen, hoppá! És csúszik is a csatorna fedél, a fene egye meg. Mindenhol ilyen macskakövös az út, nekem nagyon csúszik valamiért a cipőm, extrán. De mondjuk itt annyira nem is kell keresni ezeket a kis utcákat, mert itt ez a Firenze csak abból áll. És mi ezt szeretjük. Szóval te be akarsz menni a kukilóba? Nem. Nem? Akkor menjünk. Mindenfelé gelátót árulnak, olasz fagyit. Itt is, ott a másik oldalon is. Annyira ennék, csak az a baj, hogy rágondolok, ízlelem, nyami, nagyon finom, csak éppenséggel szarrá vagyunk ázva és nagyon fázunk, úgyhogy ez most elmarad. Ez pedig itt már a Piazza della Signora, ami egy nagyon híres és ikonikus helyszín itt Firenzében, és volt Firenze városállamában is, hiszen ez volt a központ, ahol a reneszánsz idején zajlott az élet, van egy csomó szobor, és nagyon jól néz ki.
És ez pedig a Palazzo Vecchio, ami Firenzének a városházája, és itt ez a tér, a Piazza della Signore, a mai napig nagyon fontos politikai helyszín is. Látjátok, ezt mondtuk, hogy fúj a szél, esik az eső, de még ennek ellenére is annyira jó itt sétálni, nagyon jól érezzük magunkat. Ez pedig itt a Loggia dei Lanzi, ami egy nyitott galéria, és meg lehet tekinteni ezeket a szobrokat, az alkotásokat teljesen ingyen, hiszen Firenze egy élő, nyitott múzeum, akármerre fordulunk, történelmi épületek és szobrok találhatóak. Miért nézed a oroszlán micsodáját? Csak fotóztam. De azt. És még rengeteg látnivaló található ezen a téren is, ugyanúgy, ahogy a város többi részén. Kattintsatok ide, hiszen mi itt már jártunk sokkal jobb időben, és nézzétek meg az egyéb információkért. Jobbnál jobb fagyizókat láttunk, szebbnél szebb házakat. Itt van a Ponte Vecchio is. Ide bármikor nagyon szívesen visszajövünk, még annak ellenére is, hogy nem sikerült beleejteni azt a kis pénzérmét a rácsok közé. Megérkeztünk ide San Gimignanóba, és milyen jó, hogy ilyen kevesen vannak, mert ilyen helyeken is meg tudtunk állni, és csak annyi, hogy itt átsétálunk a várkapun. Nézd, milyen tuktukok vannak ott! Ezek az olasz tuktukok ide is. Ez olyan, mint Amerikában a trákkok, csak itt ugye ilyen picik kellenek. Erre is fel tudsz tenni bármit, és akkor viszed. Szeled a kis utcákat. De szép, oda néz. Gravel road, I've been asked to slow down. Fireplace, do you know how? Pass the paper, my desk. Ez egy középkori olasz város. A város sziluettjét a 14 torony adja meg, ott is van a háttérben, látjátok, egykor 70 torony állt itt, ami a gazdagságot szimbolizálta itt a városban. Ez pedig itt a város központja, a Piazza della Cisterna, vagy magyarul a Ciszterna tér. Erről a kútról, középkori kútról kapta a nevét, ez az egyik legmagasabb pontja a városnak. És nézzétek meg, milyen gyönyörű kőházak, kőépületek találhatóak meg itt ezen a Piazza della Cisternán. Hogy tetszik a város? Nekem ez nagyon tetszik, ez egy olyan város, ahova mindenképpen el kell jönni Firenze után. Ez itt a Dómtér a dómmal, és ez a város egy egyedülálló időkapszula, ami visszarepíti azt, aki ide ellátogat a régi középkori Európába. És hogy miről híres a város? Hát a sáfrányról, a helyi termékekről és a fehérboráról, és mindjárt megmutatunk nektek egy üzletet. És ide rengeteg ázsiai is látogat el, és általában azok a helyek tényleg nagyon jók, tényleg nagyon felkapottak, és nézzétek csak, még az ő nyelvükön ki is van írva. Rest with me, close to curtains, brew some herbal tea, reach out for me, take my hand and lead even when I disagree. Oh, how I love when it rains outside, and it's okay to slow the ride. Discover books I forget about, but who care for the world now? Mára a vacsorának direkt egy kisebb pizzériát néztünk, aminek szintén jó értékelése van, és többen értékelték. Ez egy ilyen családi vállalkozás volt, a férj csinálta a pizzákat, a nő meg töltötte utána a dolgokat, meg a nő volt a kasszás is, és nagyon-nagyon kedvesek voltak, megcsinálták, amit kértünk, minden friss, meleg, itt is van, és kérdezte, hogy fölvágja nekünk. Hát Keresd a hibát a képen! nyilván már megkóstoltuk, hogy
tűzforron megkóstolhassuk, és nagyon finom. Úgy hívják ezt a helyet, hogy Gli Amici, úgyhogy ezt a helyet mi nagyon ajánljuk nektek, és ez is szigorúan fatüzelésű kemencében készül. Call me out, tiger. Call me out, why don't you love? Ez aztán jól el van hagyatva. Above the clouds, won't you love? When the scenery is right, go right in. I wanna fall deep within. Megérkeztünk ide Luccaба, bemegyünk a városba. Az egész város amúgy egy kőfallal van körbevéve. Beléptünk a kőfalon belülre, és most egy teljesen másik korba léptünk. Nézzétek meg, hogy így fennmaradtak ezek az épületek itt Luccaба, és megyünk be most a keskeny utcákon keresztül a főtérre. I'm not that old yet, I'm far too young to not stand my ground. Azt nem értem Európába, hogy már a 4. WC-hez jövünk el így az út során, és így Amerika után furcsa, hogy mindenhol a WC-ért fizetni kell, ami szerintem amúgy alapvető emberi jog, hogy az ember el tudjon menni, elvégezni a szükségletét, annélkül, hogy 1 vagy 2 eurót ki kelljen fizetni. Szóval, ja. Nektek mi erről a véleményetek? Ti is voltatok már hasonló érzéssel vagy gondolatokkal, hogy mondjuk visszatértetek valahonnan, és furcsátatok valamit, amit eddig lehet, hogy észre sem vettetek? We'll tornadoes, we'll drink morning dew and we'll be lovers. Itt állunk a város legszebb temploma előtt, és most már minket is elkapott ez az olasz életérzés, a dolce far niente, azaz az édes semmittevés, ahogy az olaszok élik mindennapjaikat, ugye ők is csak vannak, élvezik az életet, és semmi mással nem foglalkoznak maguk körül, csak azzal, hogy jól érezzék magukat, ahogy most mi is. And when the night is high like you and I will be soon, then we won't have nothing on us. No, we'll be howling, jumping up and down, howling, crazy fools. Srácok, ezek a falak itt biztos, hogy mesélni tudnának. In the middle, meet me in the middle. I'm a riddle, figure me out. We'll dry needles, we'll drink morning dew, and we'll be lovers, me you. 'Cause we're crazy fools, feeling young. We're crazy fools, feeling young. Ez itt a Piazza Anfiteatro, ami azért érdekes, mert ovális alakú, és egy ókori amfiteátrumra épült rá. Most kávézók és éttermek vannak itt. Into the fire until